Szia Csillával, megmutatom neked még egy gyakorlatot, ami a Pikkörl átalakítás első részében található meg. Ez kifejezetten a fenék formálására fog koncentrálni. Ami pedig nem más, mint a csípő emelés. Helyeztem ki mindenképp lábadat egy padra, akár steppadra, bármilyen székre vagy amire éppen lehetőséged van, és emeld a csípődet körülbelül, mert amennyire tudod ugye a földtől. Ez kifejezetten a farizom megdolgoztatására szolgál. Végezz belőle körülbelül 15-20 ismétlést. 4 körön keresztül, pihenőidő pedig 1 perc. 3 hét elteltével nehezíthetsz a gyakorlat kivitelezését úgy, hogy csak az egyik lábadat támasztod meg, a másikat pedig felemeled. Ezt majd érezni fogod, hogy mennyire megy könnyen vagy nehezen. Végezz belőle körülbelül 8-10 ismétlést mindkét lábra, és amikor megy mind a két lábaddal, akkor egy